srácok, ebben a mai videóban rosszászozni fogunk, és eldönthetitek, hogy Clancy-t átrakja meg Clancy-be ezt az 1222 ilyen kreditet. Döntsétek el ti. Megyek el egy testre. Ezért. Nézzük. Akkor 1600-as kedves 11-esen. Ulti. Ilyen kicsit. Ott töltődik valami. Na, nagyobb lett az ulti. Többet is sebez. És így akkor gyorsabb. Kettőt lő egyszerre. Nagyon jó, most ilyen, nem tudjam én mi a gold. Oké, ilyen, nagyon jó. Tetszik. Ez eddig nekem tetszik, de nem tudom most, hogy spike-ot kell. És akkor, ja. Csukoszemmel fogok választani skineket. Csukoszemmel fogok skineket választani, és azzal kell játszanom. Nagyon remélem, hogy nem kell, és akkor ja. És hát akkor szóló showdownba megyek. Vagy nem, azt is csukoszemmel fogom kiválasztani, hogy milyen pálya lesz. És akkor ja. Na akkor ki. Oké, knockout. Okay. Oké. Akinek már megvan Clancy. De botok... Ó, nem szánsz. Lehet, hogy botok, lehet, hogy nem, én nem tudom, de... Na, afkoljál, Jessica. Aki már megvan az a skin. Bazd meg. Bocsánat. Ne afkoljál már, te noob. Tetszett nagyon még. Jessica. Jó, eddig Clancy a legjobb. Vigyázz, meg fogsz halni, tesóm. Auto-attack. Ne menj el orvison. Nagyon kevés. Félom. Sajnos. Kör is jön. Na, most menjél rá. Közelre mennél, akkor még meg is ölheted. Jó, nagyon szép! A legjobb vagy, Clancy. Megyek oda a követem Clancy-t. Ja, ez nem is olyan, mint a Barry. Ajaj, rajtam van a sor. Bocsánat, srácok, nem fogom tudni lehozni. Ne! Jó. Oké. Léci. Addig jó. Nem, most már nem jó. Honnan tudod, hogy én is vagyok? Megtög lesz! Ez az! Nem rajtam múlt, amúgy semmi se rajtam múlt. Nem felszín. Nem. Most... What the? Fú, ebben nagyon rossz lesz, én nem tudom. Ó, nem néztem meg a mappot.
A csapattársunk Franket hoz egy nagyon jó. Be tudok ugrani a labdáért. Volt nagyon jó. De őt a Byron! Bazd meg! Akkor neve. Ez az! Ez a faria. Please, with this scream. Oh, easy, Nick. Meg. Going up to the big Nem jump baj, into the pápi. sky. Oh my goodness. Te Soms! Öld már meg! Jó, nálad volt a labda? Time for some wackadoodle. Nagyon srácok, csak a mapot nem választom. Leszünk szólószóban. Akkor csak a szemmel választom az ötségesztét. Most nem nyomtam rá semmire. Jó. Sokat sebez. I see you. Dögölnek. Anyáda! Bazd meg! Cím! Megismétlem. Régen még ilyen, nagyon ilyen Larry and Lori fan voltam, mert nagyon szerettem. És akkor Ronketból kinyitottam rá ezt a skint. És sose venném meg, csak itt is kinyitottam. Hát jó skin, szóval megvettem. Te a gérre dobáld már! Miért kell rám jönni? Takarodjatok már! Na bazd meg! Várjatok. Fúj! Azért van meg, mert régen korromatok volt, és abban most nem. De no, és még Edgar is van. Nem baj. Mondjuk. Hallod? B. Nem tudom, harci vagy. Anton. Mi Anton volt a neve? Nem tudom. Oké.
Dögölj meg! Azaz. Na. Nem tudom, Na, lőjed. Kivetítottam neked a film. Nem tetszik a sorozatom! Ez vált. Nem gondoltam, hogy azt el fogok nyerni. Na nézzük, semmi. Na majd ez. All power. És még ezt se adja be. Oké. Oh, sweetie. Piper nincsen. Power Surge. Oké. Na. Power Surge. Na. Surge. És miért Eriko már is spónolok? Surge Protector. Oké, hát ez nagyon jó. Oké. Anyád! Hozz! Szerencsé, hogy ilyen balfaszok. Most nagyon beszartam. Amit tanultam. Oh! 21 HP. Akkor írjátok rá nekem kommentbe, hogy átadjam-e Clancybe vagy ne. Hogyha akarjátok, akkor átadom, de hogyha nem akarjátok, akkor nem adom át. Döntsetek ti. Na, hello!